tanárok, diákok! Elérkeztünk immár a dallamos karácsonyhoz, ami idén másodszorra kerül megszervezésre. Idén is az a szándékunk, hogy valamit nyújtsunk tanárainknak, ami több, mint egy sima kántálás. Szeretnénk értelmet adni a karácsonynak iskolán falain belül is, így ez az ünnepség köszönetünket fejezi ki azokért az erőfeszítésekért, amit önök, kedves tanárok, hoznak meg értünk. Nevelésünk, oktatásunk érdekében. Ha bár megpróbáljuk ezt egy órában kompenzálni, tudjuk, hogy úgysem sikerülnek. Köszönjük, hogy megtisztelnek minket jelenlétükkel, és kérjük, nézzék el az osztályoknak az apró hibákat, meg persze nekünk is, amelyeket a lámpaláz okoz, és fogadjanak minden egyes előadást úgy, mint szívük legkedvesebb ajándékát. Most pedig felkérjük iskolánk igazgatóját, dr. Bálint István tanárurat, hogy mondjon néhány szót. Nagy szeretettel üdvözlök mindenkit, tisztelt diákjaink, kedves tanár kollégák, akik el tudtatok jönni. Sajnos még ott vagyunk, ugye még az év nem zárt le, és a fél év se zárt le, de ennyi jót a tanárokról ritkán hallok, és ez dicséretes, itt gondolok itt a szervezőkre. Tehát valóban megható, hogyha ti így gondoljátok, és én nem hiszem, hogy ezek nem voltak őszinte gondolatok, hiszen ti is tudjátok, legalábbis az osztályban, ahol én tanítok, mindig aláhúzom azt, hogy a tanár is ember. Ezt sose felejtsétek el, mert gyakran úgy jön ki ez az egész dolog, hogy a tanár csak azért van, hogy adja a jegyeket, és hogy keserítse az életeteket, de örömet is hozzon. Tanítani és nevelni, a Buri ezt felvállalta és folytatja. És rendkívül büszke vagyok rátok, tisztelt diákok, mert az eredmények is igazolják, hogy egy nagyon jó csapat vagytok ki így. És ezt az utóbbi időre, tegnap vettem át a Burinak a 8. érdemoklevelét minisztériumi szinten, úgyhogy ez igazolja azt, hogy vagyunk valakik, és ott vagyunk az országos toplistán. Mindez természetesen ebben a pillanatban most, hogy zárjuk az évet, kevésbé számít. Most arra kell gondoljunk, hogy olyan ünnepek jönnek, ahol a család együtt van, olyan ünnepek jönnek, ahol mindig az öröm, a boldogság, és főleg az, hogy jót kívánjunk egymásnak. Ezzel zárjuk az évet, én remélem, hogy jó egészségben, sőt bízom benne, a vakációt túlélitek, ez arra való, hogy pihenjetek, az angyalnak gondolom minden levelet és kívánságot már közöltetek, ha nem egyéb SMS-ben vagy e-mailben, most ez is a divat, ugye, és én meg vagyok győződve, hogy az meg is lesz ott a falon. Kívánok nektek áldott karácsonyi ünnepeket, egy nagyon sikeres, boldog új évet. Találkozunk januárban, egészségben. Köszönöm szépen! Köszönjük dr. Bálint István igazgató úrnak a beszédet. És akkor lássuk az első fellépőnket, mégpedig a 9. B osztály Kosztányi Krisztina tanárnő vezetésével. Esik a hó, a csillogó hó, és minden utcát betakar. Esik a hó, a csillogó hó, és minden kis házat betakar. Minden kis házban ég a tűz, boldogság árad mindenütt, hiszen esik a hó, a csillogó hó, és minden kis házat betakar. Minden kis házban ég a tűz, boldogság árad mindenütt, hiszen esik a hó, a csillogó hó, és minden kis házat betakar. Kovács Szabolcs, szép karácsony. Azok a csodás esték, szépek, hamar elteltek. Ne menj, ne siess még, hiszen még a hó sem esett. Karácsonyfa díszekkel teli, ajándékhegyek hevernek. Ünnep, mi szeretettel teli, mindenki jó,
és az arcok nevetnek. Együtt veletek a legjobb, mikor szól a szép csengő szó, és a gyertyák fénye ragyog. Mi szánk elhagyja csak kedves szó. Újra és újra átérezni, milyen jó. Bárcsak minden nap karácsony lehetne, és hullna a fehér pelyhes hó. Ne menj, ne siess még. Adhatnék neked, amit csak én adhatok, amiről te is tudod, igazán én vagyok. Minden gazdagságom, hangok és szavak, néhány általunk kimondott gondolat, egyszer elmondtam neked, és ha igaznak hiszed, mondd el mindenkinek. Kívánja szónak nyílt utat, és a dalnak tiszta hangokat. Kívánt, hogy mindig úgy szeressenek, ahogy szeretnék, hogy szeressenek. Csak arról énekelek, amit igaznak hiszek, csak akkor szól neked, ha te is úgy hiszed, te is úgy élsz, ahogy én, te is azt álmodod, amit én, legalábbis úgy szeretném. Kívánja szónak nyílt utat, és a dalnak tiszta hangokat. Kívánt, hogy mindig úgy szeressenek, ahogy szeretnéd, hogy szeressenek. Köszönjük szépen a 9B-nek a fantasztikus produkciót, és köszönjük a tanárnőnek is, hogy felkészítette őket. Sikerült a márványt elrendezni. A következő fellépőnk Németh Ádám, aki zongorázni fog. Ő egy 9. E-osztályos tanuló, és nagyon tehetséges. Köszönjük, majd megkapcsoljuk! Szól a kis faluban, szent karácsony éjjel, együtt van az egész család, siess át neki is. A vasúton cseng a kis szán, a kéményekből füsszán, végre te is megpihenhetsz a karácsonyfa ottán. Gyújtsál egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég, mondj el egy imát a sok szegény emberért. A szeretet ünnepeiddel csak így lesz szép, áldását szórja rád majd az ég. Gyújtsál egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég, mondj el egy imát a sok szegény emberért. A szeretet ünnepeiddel csak így lesz szép, béke órát karácsony éjjelén.
csillag, arany ezüst fénye. Hasúton cseng a kis szán, a kéményekből husszál. Végre te is megpihensz a karácsonyfa után. Gyújtsál egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég. Mondj egy imát a sok szegény emberért. A szeretet ünnepe, hidd el, csak így lesz. Áldását szórja rád majd az ég. Gyújtsál egy gyertyát, ha leszáll a csendes ég. Mondj egy imát a sok szegény emberért. A szeretet ünnepe, hidd el, csak így lesz. Béke úrát karácsony éjjelé. Most együtt bontsuk fel a számlát, úgysem veszíthetjük el. Most mégis vegyük el, s mint szelíd kéz a lázas gyermek forró homlokán, vagy szállom, ha felriaszt és oda bújsz hozzám. Olyan jó, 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 de van hány perc az ünnep. Ó, mondd, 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 meddig tart. A béke nehogy végleg elfelejtsd, üzen, hogy létezik. Ott meglepett, ha átnyújtom neked az ünnep perceit. Csak félre kapcsol csengetés, a drága hangot vársz, vagy mégis ebben marad pénz, mint szűnnapon találsz. Ó, mondd, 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 mit ér az ünnep? Ó, mondd, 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 meddig tart. Szelíd kéz a lázas gyermek forró homlokán, vagy szállom, ha felriaszt és oda bújsz hozzám. Olyan jó, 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 de mondd, hány perc az ünnep? Ó, mondd, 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 meddig tart. Köszönjük szépen Németh Ádámnak a gyönyörű zeneszámokat. Nagyon tehetséges. Közben tudják lehozni a tükröt. Nagyon tehetséges, és kívánunk neked sok sikert a következőkben is. És akkor maradjunk a 9E-nél, következik az osztályprodukció.
az osztályfőnök László József. Biztosik őket egy nagy tapssal. Karácsonynak éjszakán
Köszönjük szépen a 9. E-osztálynak a gyönyörű dalokat, és akkor következik a 10. osztály, mégpedig a 10. C Szente Tünde osztályfőnök vezetésével. Fogadják őket sok szeretettel. És nagy tapsot! Jót is úgy adom neked, a mosolyod az, mi átragyogja a szívemet. Ahogy a gyertyafény az ünnepet, mondd el, hogy van esély, az igaz érzés benned is él. Türürürürü, tárd ki a szíved, türürürürü, nyisd meg a lelked, a csomagod mélyen más csodát is rejteget. Ha a legkisebb jót is úgy adom neked, a mosolyod az, mi átragyogja a szívemet. Ahogy a gyertyafény az ünnepet, a mosolyod az, mi átragyogja a szívemet. Ahogy a gyertyafény az ünnepet, mondd el, hogy van esély, az igaz érzés benned is él. Türürürürü, tárd ki a szíved, türürürürü, nyisd meg a lelked, tárd ki a szíved újra meg újra. Minden percben nevet rám, tud-e bármi szebbet adni, mint a békés nagyvilág? Körbenézzel, s látsz egy házat, mint a napfény elkerül. Kókog csendben, meleg szívvel, hogy már nem lesz egyedül. Jut még bárkinek a tiszta fényből egy cseppnyi láng, jó kedvkönyv helyet, ha másod nincs is, csak add tovább.
C-osztályos tanulóknak az előadást, a rendkívül mosolygós előadást. A következő fellépőnk egy rendkívül különleges produkcióval érkezett. Sokszor megkérdem magamtól, hogy miért adtuk azt a nevet ennek a rendezvénynek, hogy Dallamos Karácsony. Hát az ilyen produkció, majd választ adnak erre. Amiért különleges ez a következő produkció, az az, hogy nem mindenik tagja az illető együttesnek bolya is. Mégpedig trombitán fognak játszani Kis Ottó és Nagy Hunor Sándor, és harsonán Nemes Szilárd és Kis Nemes Lénár. Fogadják őket sok szeretettel a színpadon a Fúvos Kvartett. Köszönjük szépen a Fúvos Kvartettnek ezt a gyönyörű produkciót. Én személyesen nagy Fúvós zene rajongó vagyok, ezért hálás vagyok nekik azért.
elfogadták a meghívásunkat. Még egyszer tapsuk meg őket. És következzen egy újabb osztályprodukció, mégpedig egy 10. osztály, név szerint a 10G, Ignát Anna az osztályfőnök, és ők egy zenekari produkciót fognak előadni. Fogadják őket sok szeretettel. És nagy tapsol! Bármi szebbet adni, mint a békés nagyvilág.
szépen a 10G-nek a produkciót, és köszönjük szépen László József tanár úrnak a kíséretet. A következő előadásunk ismét egy különleges előadás lesz. A műfaj Amerikában kezdődött, néhány másik műfaj keverékéből, de mára már az egész világon elterjedt, és iskolánk falai közé is belopta magát. A következő produkció a Bolyai és a Refi együttműködésében született, úgymond, mégpedig Nagy Lehel és Szederesi Róbert előadásával. mind a ketten 11-es diákok, és egy rap előadással készültek. Köszönjük nagy szeretettel! Elhagy is Nagy Lehel. Elmondja, hogy a kezedet be kell tenned, mert jobban nem engedek, hogy a szomorúság vezessen. Rendesen örülsz most nekem, elvakerálom ki az egyetlen, a keresztem megtörve a csendet, hogy legyen örök életed. Gyere már, mire vársz? Gyere már, jobbat úgysem találsz. Gyere hát, tedd fel a kezed, gyere, mert ő most felszabadít téged, felszabadított fény, a kezeket, hey, a kezeket, hey, emel fel, felszabadított fény, a kezeket, hey, a kezeket, hey, emel fel. Kegyelem betűlt, kitört és lemezzel többé legtöbb. Nem kell túlnod a szándékot, megtört a volt a segítséget. Gyere már, mire vársz? Gyere már, jobbat úgysem találsz. Gyere hát, tedd fel a kezed. Gyere, mert ő most felszabadít téged. Felszabadított fény, a kezeket, hey, a kezeket, hey, emel fel, felszabadított fény, a kezeket, hey, a kezeket, hey, emel fel, felszabadított fény, a kezeket, hey, a kezeket, hey, emel fel, felszabadított fény, kezeket, hey, kezeket, hey, emel fel. Köszönjük Nagy Lehelnek, köszönöm, apám is megérkezett, és Szederesi Róbertnek. Köszönjük jelenlétüket az igazgatóságnak, és valamint Nagy Judit Emőke tanárnőnek a támogatást. Kérünk egy nagy tapsot neki. Valamint nyilván minden 9-es és 10-es osztályoknak, na meg az egyéni jelentkezőknek a jelenlétet és a fellépést. És nem utolsó sorban szeretnénk megköszönni azoknak az osztálytársainknak, akik segítettek nekünk, mert nélkülük nem jöhetett volna ez létre. Nekik is kérünk egy hatalmas tapsot. A 11-ről van szó.
Úgy vélem, minden produkcióból kiderült a felkészültség, összetartás, valamint az igazi együttműködés. Minden fellépő osztály igyekezett a legjobbat nyújtani, és ezen ajándékcsokrot a legszebben átadni önöknek, kedves tanárok. Tudják, a karácsony nem csak az egyszerű szeretetről szól, hanem a legnagyobb, legszebb szeretetről, amely átalakítja az embert, mégpedig a Krisztus szeretetéről, aki lejött a földre meghalni az elveszett ember megmentéséért. Így az ellenségből barátságot, a haragból szeretetet és a gyűlöletből együttérzést teremtett. Mi ezt a szeretetet próbáltuk és kívántuk tükrözni. Köszönjük, hogy elnézik nekünk, kedves tanárok, hogy hogy is mondjam, néha nem készülünk órára, vagy csak felületesen, de ezen az ünnepnapon maradjunk mindnyájan egy jó emlékkel egymásról. És végezetül akkor zárjuk egy szavalattal Malinás Nimrod előadásával. Zongorán kísér pedig Berecki Szilárd. Áldott és békés karácsonyt és boldog új évet kívánok! Ady Endre, karácsonyi reggel. Harangcsend. Énekszentő, messze zsong a hála ének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. A templomban hosszú sorban indulnak el ifjak, vének. Az én kedves kis falumban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lenn a nagy Isten szent kegyelmes súgna, szállna. Az én kedves kisfalunkban minden szívben csak szeretet lakik máton. Bántja lelkem a nagyváros durvaszaja. De jó volna ünnepelni oda-haza. De jó volna tiszta szívből, úgy, mint régen fohászkodni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. De jó volna játszadozó gyermek lenni, igaz hittel, gyermekszívvel, a világgal kibékülni. De jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni. Karácsonyi reggel, ha valóra válna, egy igazi boldogság szállna a virágra. Golgota nem volna ez a földi élet. Egy erő hatná át a nagy mindenséget, nem volna más vallás, nem volna csak ennyi, imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi reggel, ha valóra válna, egy igazi boldogság szállna a világra. Kellemes ünnepeket és boldog új évet kívánok!